Hát akkor sziasztok gyerekek, én most nem más fogok veletek csinálni, mint két szimulátor sorozatot elkezdeni. Először is ki kéne választani a nevet, meg ilyesmi. Látjátok, 0 órát játszottam, meg ilyesmi. Melyik skill legyen az? Legyen ez. És akkor legyen V X YouTube, nem, hogy is YouTube channel jó. Bebullort szeretnék írni. Nem Factory New lesz most, de utána neki fogunk egy Factory New-t. Eddig semmi, sajnos. Hát most már azért adhatna valamilyen jó fegyvert, mert kéne. Nem ártana. Mindig Dragon Lore-ra kezdek. Volt már olyan, hogy 11 óráig játszottam. Globál edit voltam, vagy mit tudom én. Na, és már valami jót, please. Valami jót kéne írni. Igazából ezen a YouTube csatornám többfajta videós megtalálható lesz. Telefonos és nem telefonos videók is. Az viszont jó. Méghozzá mennyire, emberek. A végén mindig megyünk egy konflippet, vagy jackpotot, vagy roulette, vagy ilyesmit. Úgy látszik, szintet léptünk. Szóval most már beadhatna valamilyen jobbat is. Például egy Dragon Lore. Na, már megint is Factory New. Na, már van is $344. 12 itemből. De nekem már a Dragon Lore kéne, és akkor tudnánk egy jót kaszinózni, vagy mi az, milyen neve, konflippelni. De úgy látszik, hogy nem adja be. De viszont most ott volt. Még nem tudunk trade-upolni. Csak ebből nincsen jó. Ki belőle jó? Úgy látszik. Megállhatna, de nem áll meg. Úristen.
Ez viszont valamennyire jó, nem? Sokat ér, nem ér sokat, nem szóltam nektek, nem szóltam meg semmi. Lassan erőnk a 6. perchez, és akkor már trade up. Megyünk egyet konflippelni. Sikerülhetne már egy Dragolort nyitni. Ebben a részben még nem sikerül, úgy látszik. Nagy öregem, hogy fog, mert már 5 perce próbálkozok vele. Nem tudok még trade-upolni. Utálom, hogy gyerekek a reklámokat. Elkezdtük a 6. perchez, az utolsó nyitáshoz. És nem adja be. Semmi baj. Felteszünk egy ilyet. Konflipp. Tudjátok, mind a 2 felrakjuk. És meglátjuk, hogy mi sül ki belőle. Meg úgyis nagyon az elején vagyunk. Van nála 3 kés. És nekünk sokkal több esélyünk van. Szurkoljatok gyerekek, G-ben a gabona. És nyertünk gyerekek! Nyertünk 3 darab kést! Ez az! Jól végződött ez a videó. Jól végződött nagyon. És hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot. Sziasztok!